Sziasztok, kalandorok! A következő esemény, ami bejön a naptárba, gyakorlatilag június 30-án vasárnap lesz a 100 oldalú krónikák első része. Mit is takar ez a 100 oldalú krónikák? Szerveztünk mi már kezdőnapot, ahol ugye a kezdő játékosokat vártuk, hogy megismerhessék a játékot. Tartottunk már mesélői workshopot, ami inkább a modulírás részleteibe vezette be az embereket. Ez a 100 oldalú krónikák, ez kifejezetten játéknap lesz. Ami azt jelenti, hogy mindenkit várunk, aki szerepjátékozott, akit érdekelnek a szerepjátékok. Az eseménynél előre meg lesznek hirdetve a rendszerek és a konkrét játékok, ezekre lehet jelentkezni. Itt nem a helyszínen pregenerált karakterekkel fogtok játszani, hanem ti fogtok alkotni karaktert, hogyha ugye a mesélőknek a megadott feltételi alapján. Nyilván. Hogyha ezzel problémátok van, akkor lehet írni az eseménynél, lehet írni a mesélőnek, mind segítséget fogtok hozzá kapni, és az eseménynél jelölve lesznek azok a játékok, amelyek kifejezetten kezdőbarátok, ahova könnyű becsatlakozni akkor is, ha nem ismered a játékot. Ezen felül úgy lesznek megcsinálva a kalandok, hogy ha már szerepjátszottál, de magát a rendszerrel csak ismerkedsz, akkor azért be fogsz tudni csatlakozni, de lesz olyan is, ahol kifejezetten jelölve lesz, hogy tapasztalt vampire játékosnak vagy hasonlónak, mert akkor ott megkiforrott koncepciókkal fog dolgozni a játék. Ami fontos a rendezvénnyel kapcsolatban, és akkor itt nézzük azt, hogy mi az, ami hasonló lesz a szerepjátékos kezdőnaphoz képest, és mi az, ami másképpen lesz, mint a kezdőnap. Ami hasonló lesz, az az, hogy hát szerepjáték lesz. Ami viszont más lesz benne, az az, hogy itt, amikor is regisztrálsz, rögtön és azonnal, abban az esetben, hogyha megvan az a hely, ahova regisztráltál, akkor azonnal össze fogunk kötni téged a mesélőddel. Itt fontos lesz az, hogy mindenkitől fogunk kérni elérhetőséget, amennyiben ez lehetséges, akkor Facebookosat, annak érdekében, hogy a kommunikációt meggyorsítsuk játékos és mesélő között. A mesélők persze segíteni fognak nektek abban, hogy hogyan kell karaktert alkotni, hogyha úgy van, leülnek veletek karaktert alkotni, megbeszélik veletek, hogy hogyan, és ugyanúgy be tudtok majd szállni új rendszerekbe, még akkor is, hogy nem ismeritek, ne aggódjatok. A mesélőink és mi is jelölni fogjuk azt, hogy hova várják azokat a játékosokat, hogyha figyelj, nem tudod, nincsen baj. Hogyha jelentkezel például, és azt mondod, hogy figyelj, nem ismerem, mit tudom én, mondjuk a Star Wars-ot, most maradjunk ennél a példánál, akkor abban a helyzetben mi meg fogjuk keresni a mesélőt, hogy szia, figyelj, befogadnád-e ezt a játékos, nem ismeri a Star Wars-ot, ő meg azt fogja erre mondani, hogy hát persze Gábor, mert ha te mondod, neked mindent megcsinálunk. Szóval nagyjából így fog kinézni az egész. Saját karakterrel, saját történettel, részletessel és mi egymással. Amit még nem tudunk, az az, hogy hánytól hányig fog tartani. Mi szeretnénk azt, hogy hamarabb el tudjuk kezdeni. Itt lesz a helyszín. Természetesen ugyanúgy a Vault 51 lesz. Meglátjuk, hogy mit tudunk belőle kialkodni. Erről hamarosan majd a rendezvény linkje alatt, ami lehet van persze a leírásban, ott fogtok tudni majd tájékozódni róla. Regisztrálni hasonlóan Google formátumban tudtok, amit úgy szint megtaláltok majd a rendezvénynél. És hogy mi is ez a 100 oldalú krónika? Hát ez egy játszós nap, ahol mindenki bejön játszani, lesz saját karaktered, lesz egy történet, ahol le fogsz ülni, de persze mi olyanok vagyunk, hogy mindig kitalálnak valamit előttünk mások, tök jól, és akkor mi kitaláljuk, hogy akkor jó barmoljuk össze, szóval most ugyanez történik. Úgyhogy el fog kezdődni a játék, mindenki játszani fog, és egyszer csak Gábor és Mörli föl fog állni, és azt mondja, hogy na, akkor most összeharmoljuk az egészet. Eljött az ideje a 100 oldalúnak! Szóval, az egész maga úgy néz ki, és terveink szerint ebből a rendezvényből 100-at szeretnénk csinálni, ugyanis ez egy darab krónika lesz, amit mi közösen fogunk megírni, és ennek lesz 100 darab oldal, az első oldalt fogjuk kezdeni 30-án. Minden egyes oldalnál azonban valamit a krónika is közbe fog szólni, és ezt egy kockadobás fogja eldönteni. Mörli és én előre megírtunk 50 véletlenszerű eseményt, amit itt 100 oldalú kockával az egyik mesélő fog dobni, amikor is a rendezvény van. Ezeket az eseményeket senki más nem ismeri, csak is Mörli és én. Ezek olyan események és dolgok, amelyeket a mesélők ezek után integrálni fognak a játékba, hogy ők ezt a dolgot hogyan értelmezik, hogyan besélik be, hogyan veszik a hasznát, az már teljesen rájuk van bízva. Hogyha valamiért nem tudják beintegrálni, azt is megértjük. Persze, nem kötelező, mi csak igyekszünk egy kicsit felspékelni a dolgokat, annak érdekében, hogy nekik is valamilyen fajta kihívást tudjunk adni, és hát egy kicsit megtornáztassuk az ő agyukat is, azon felül persze, amit ti nyújtatok az ő irányukba. Amit a 100 oldalról fontos még tudni, az az, hogy ezek a különböző dolgok, ezek nem teljesen konkrétak. Tehát például lehetséges, hogy lesz benne, mit tudom én, olyan, hogy kuka,
és akkor ez lehet a kuka a törpe, de lehet a kuka a kuka, lehet az, hogy egy akció, amikor is valaki felrúg egy kukát, lehet az is, hogy valamilyen fajta tervet kukázunk, és akkor ugye így megyünk tovább. Bármilyen irányba lehet integrálni ezeket a dolgokat, és igyekeztünk mi is minél tágabb értelemben igen. tartani ezt. Van olyan, ahol egy zene, egy idézet, egy filmcím, egy érzés, és más egyéb adja majd ezt a fajta inspirációt a mesélőknek. És ami még fontosabb, az az, hogy amikor is a mesélő kidobta, elmondjuk nekik, hogy mi az, az lesz a kérésünk majd, hogy amikor is a mesélő, aki dobott, ő adja az új eseményt a krónikába. Tehát ez azt jelenti, hogy előbb vagy utóbb, hogyha minden jól megy, és folytatjuk ezt a rendezvénysorozatot, mert szerettek minket, és jártok a rendezvényeinkre, és mi meg szeretettel csináljuk nektek ezeket a rendezvényeket, előbb vagy utóbb az összes mesélőnek az eseménye sorra fog kerülni. Tehát, hogyha úgy érzed, hogy szeretnél mesélni, és szeretnél belekerülni ebbe a hatalmas folyamatba, amit itt mi kitaláltunk, akkor gyere mesélni, és azt a lendülettel te is bekerülhetsz ebbe az egészbe. Igen, ez mindenképpen egy érdekes, és én úgy gondolom, hogy ez egy elég érdekes és kreatív megoldás lett, nem miába, hiszen mi találtuk ki, igazából Gáboré az ötlet, de én úgy gondolom, hogy ez a játékosoknak is érdekes lesz, hiszen lesz benne egy olyan csavar, amire még a mesélő sem számít előre. A mesélőnek mindenképpen kihívás, és éppen ezért a játékosoknak a meglepetés. Tehát, hogy a mesélő sem úgy fog készülni, hogy pontosan tudja, hogy mi fog történni, bár a játékosok mellett úgy sem lehet előre tudni, hogy mi fog történni. De hogy tényleg abszolút nem azt mondom, hogy nagyon random dolgok fognak benne történni, de tény, hogy mesélőket is meg tudja dolgoztatni. Az esemény ott van a leírásban, odalent, és ezen felül, hát találkozunk itt 30-án. Ha bármilyen kérdésetek van, ötletetek van, gondolatotok van, osszátok meg velünk itt kommentben. Ha úgy érzitek, hogy szeretnétek minket támogatni, akkor pedig nyugodtan iratkozzatok fel ránk itt YouTube-on, lájkoljatok minket, és támogassatok Patreonon, hogyha szeretnétek egy kis adományt áldozni az ősi isteneknek és Mörli gépének. Nem, a Mörli gépe az most egész jól van állítólag. Nem tudom, mert még előtte veszük fel. Hívtunk hozzá egy 7-es szintű paladint, aki dobott rá egy Divine Intervention, de... Nem, lefröcskölt a szentet, azóta nem működik. Patreon pénzből nem költünk Mörli gép fejlesztésre, hanem csatorna fejlesztésre, mert hát ez a mikrofon sem a miénk, és szeretnénk, hogyha lenne egy sajátunk, amit nem kell mindig visszaadni, úgyhogy most erre megy a gyűjtés. Szóval ez lesz a századoló krónika, várunk mindenki nagyon nagy szeretettel, július 30-án találkozunk, és hogyha még nem néztetek rá, akkor pedig csekkoljátok le a táborunkat is, aminek úgy szint itt van lent a leírásban az elérhetősége, várunk mindenkit nagyon nagy szeretettel, és... Sziasztok! Ciao!